Ciao Orsi. Io reggaeta Alessandro. Orsi, di dove sei? Da dove vieni? Miskolcon lakom Magyarországon, de jelenleg Luxemburgban dolgozom az Európai Bíróságon. Ah, quindi lavori alla Commissione Europea. Na, az Európai Bíróságon dolgozom, nem a bizottságnál, de tulajdonképpen ugyanazt csinálom, a fordítási igazgatóságon dolgozom jogásznyelvészként. E quindi hai deciso di studiare italiano per la tua professione? A munka miatt is, de mindig is nagyon tetszett az olasz nyelv, és már gyerekkoromban is tanultam egy kicsit, és mivel a munkához szükségem van több nyelvre, az olaszt választottam, és nagyon örülök, mert az olasz nyelven keresztül nagyon sok minden más is tanul az ember, nem csak magát a nyelvet, hanem az olasz kultúrát is megismerheti, hogyan élnek az olasz emberek, és milyen gyönyörű országban lehet, mint Olaszország. Perché hai deciso di venire a Taormina, in Sicilia, per il tuo corso di italiano? Hallottam barátoktól, akik már voltak itt a Taorminában, ugyanebben az iskolában, és mesélték, hogy mennyire gyönyörű hely, maga a város is, és egész Szicília tengerrel, és egy nagyon sajátos része Olaszországnak mondhatjuk, és ezért úgy döntöttem, hogy miért ne próbálnám meg én is, miért nézni meg, hogy milyen ez a hely, és nagyon örülök, hogy ezt választottam, mert tényleg nagyon sajátos része Olaszországnak, és nagyon, nagyon érdekes. Il corso che hai fatto è stato utile per te? Le lezioni? Igen, nagyon hasznos volt a nyelvtanfolyam, 2 hetet töltöttem itt, naponta 5 órán vettem részt, 4 órán más csoporttársakkal együtt közösen tanultunk, és volt egy délutáni óra, amikor csak egyedül egy tanárral gyakorolhattam az olasz, illetve fejleszthettem a nyelvtudást úgy, ahogy szerettem volna. Che tipo di corso hai fatto? Délelőtt 4 óra volt a program része. 2 órán nyelvtani feladatokat vettünk, de kicsit eltérő más nyelviskolától, hogy játékosabbak a feladatok, mint amihez az ember hozzászokott például Magyarországon, különböző nemzetiségű csoporttársakkal. 2 órán keresztül pedig kommunikációs feladatokat gyakoroltunk, ez is nagyon érdekes volt. Délután pedig egy kicsit például jogiasabb feladatokat, ami az én munkámhoz fontos volt. Che cosa puoi dire della struttura della scuola e dell'organizzazione delle attività che organizza la scuola? Nagyon sokféle programot szervez az iskola, nagyon szervezetten működik, mindenki nagyon kedves és segítőkész. Délután volt városnézés, filmvetítés, különböző szemináriumok, és nagyon szép a környezet, ahol az iskola található. Délutánonként itt az órák alatt is volt, hogy a kertben tartózkodtunk, és élveztük a napsütést. És hétvégére is szerveztek programot, más városba is el lehetett menni. Úgyhogy nagyon aktív az iskolai szempontból is, nagyon, nagyon jó választás idejön, mindenkinek csak ajánlani tudom. Taormina, invece, la città dove si trova Babilonia, ti è piaciuta? Che impressione hai avuto della città? Igen, Taormina egy elbűvölő hely. Mondják, hogy aki egyszer idejön, az beleszeret, és ez így is van, mert hát maga a tenger is nagyon gyönyörű, a város a kis utcácskákkal, éttermekkel, virágokkal, a növényzet, és mindig 7 ágra süt a nap, és hát nagyon érdekes az olaszokat látni, hogy hogy élnek a mindennapokban. Úgyhogy külön jó ebből a szempontból is idejön, hogy az ember láthatja, egy kicsit eltérő a megszokott Olaszországtól a déliek mentalitása. E durante il tuo soggiorno hai avuto la possibilità di visitare altri posti in Sicilia? Igen, elmentem például Szürakúzába, ami nagyon közel van, ott is van egy olyan görög színház, mint itt Taorminában. Ezt is ajánlani tudom mindenkinek, hogy egy páratlan élmény egy koncertet végighallgatni esti kivilágításban. Itt például Taorminában az Etnára nyílik rálátás a koncert közben, és az Etnára is felmentem, és ez nagyon-nagyon tetszett, mert soha nem voltam egy működő vulkánon. Ez nagyon tetszett, ez is.
Hát sajnos nem volt sok idő, mert csak 2 hetet töltöttem itt, és jó lett volna más városokba is ellátogatni. Remélem, hogy lesz még alkalom ide visszajönni. C'è qualcosa di particolare, di speciale, di strano, di un consiglio che daresti, una cosa da non perdere per un ungherese che viene a Taormina, che viene in Sicilia? Mindenképpen menjen el a Görög Színházba egy előadásra. Azért lehet is mindenképpen ajánlom, mert hogyha itt van, akkor azt nem szabad kihagyni. Az Isola Bella például egy gyönyörű része Taorminának. Magát a szigetet is meg lehet nézni, és hát ha csak sétálgat az ember az utcákon, és gyönyörködik a tengerben, a látványban, hallgatja az olaszokat, ahogy beszélnek, illetve hogy a délutáni és a vasárnap délutáni programjukat töltik a passzeggiátával, a sétával, ez önmagában egy élmény, és ez a nyugalom, ami az emberekből árad, ezt mindenképpen látni kell. Orsi, grazie mille per aver scelto Babilonia per il tuo corso di italiano, grazie mille per questa intervista e buona continuazione. Köszönöm szépen, és köszönöm. Én örülök, hogy itt lehettem, mert tényleg egy életre szóló élmény volt, és mindenkinek csak ajánlani tudom. Grazie. Grazie.